Az önkormányzati választások után kezdődő új ciklus kicsit olyan, mint egy üres fal. Még bármi festhető rá. Polgármesterként az elmúlt 24 év alatt megtanultam, hogy az elkészült mű minősége leginkább az alkotókon múlik. Azokon, akik létrehozzák. Fontos, hogy legyenek világos céljaink, de talán ennél is fontosabb, hogy olyan emberekkel tudjunk együtt dolgozni, akikkel mindez megvalósítható. Mi abban hiszünk, hogy Budaörs a folyamatos fejlődés mellett élhető, szerethető kisváros maradhat, ahol a múlt és a jövő harmonikusan megfér egymás mellett. Ennek az álomnak a valóra váltásáért olyan embereket választottam magam mellé, akik már bizonyítottak az életben. Ismertek és elismertek a környezetükben. Sokat tettek azért, hogy Budaörs az elmúlt 24 év alatt egy elmaradott kis alvótelepülésből az ország legfejlettebb városává váljon. A sikerhez szükség van valamennyi budaörsire. Csak a közös munkában hiszünk. Mindenki véleménye számít. Mindenkire szükség van. Mi így képzeljük a demokráciát. Ez a falfestmény is a közös munka eredménye. Ha szereti ezt a várost és elégedett a fejlődésével, akkor az önkormányzati választásokon kérem, támogasson minket.